Szoktátok kérdezni, hogy mitől vagyok mindig pozitív, és miért mosolygok ennyit, és miért gondolom azt, hogy a világ egy csodálatos hely, és mindenki benne egy csodálatos lény, és hát azért, mert én vadnarancsot használok. Mutattam már bizonyára többször is. Csepegtetünk a tenyerünkbe. Aromatikusan illatoljuk, és tulajdonképpen ez egy lélekemelő hatással rendelkezik, pezsdítő, megújító, és tényleg úgy érzed, hogy teli vagy energiával, és ide nekem az elefántot is, és bármi jöhet, mert akkor is pozitív maradsz, akkor is fókuszált maradsz, és akkor is eléred a céljaidat, bármi is legyen az. Nagyon sok pozitivitást ad nekem, legalábbis erről egyébként mindenki más is így számol be. Nagyon sokan kedvelik és nagyon szeretik, és szerencsére 100%-os tisztaságban lehet ezt használni. Sziasztok!